Óriási szeretettel üdvözöllek a legújabb Piramisos srác videóban. Dr. Stephen Greer neve ismerősen csenghet azoknak, akiket érdekel az UFO jelenségek világa. Ő azonban nem valami szkifi író vagy összeesküvés hívő aktivista, hanem egy orvos, aki több mint 4 évtizede próbál hidat építeni, békés szándékkal, a földön kívüli intelligenciák és az emberiség között. Hívhatjuk őt kapcsolatfelvevőnek, tudatkutatónak, vagy a világ egyik legkitartóbb UFO kutatójának is. Nevét azonban egy dolog mindig fémjelzi. Nem hagyja annyiban, és egyre hangosabban követeli, hogy a kormányok tegyék nyilvánossá azokat a titkos információkat, amiket évtizedek óta rejtegetnek az úgynevezett katonai-ipari komplexumok sötét zugaiban az UFO valóságról. De még mielőtt rátérnék, hogyan jut el valaki idáig, engedjétek meg, hogy megosszak veletek egy örömhírt, amit már pedzegettem egy ideje. Ugyanis a Piramis Akadémia megnyitotta kapuit, amit értelemszerűen a www.piramisakademia.hu webcímen értek el. Magyarország első és egyetlen olyan paranormális portálja, ahol számtalan előadást nézhettek meg, vagy éppen vehettek részt személyesen a témába illő programokon. Itt fogjátok elérni a Paraspiri Füzetek megújult, 40 oldalra bővített kiadványt minden hónapban, ami mellé egy általa tetszőlegesen választott előadást is kapsz díjmentesen ajándékba. Folyamatosan bővülő hangos könyv kínálatból és online cikkekből is szemezgethetsz, valamint titkos tudás csomagjainkban böngészve is itt fogod megtalálni, például Miskolci László kutatótársam és barátom legújabb előadását is, ami pont erről a mai témáról szól. Ugyanis ő az a kutató, aki meghonosította Magyarországon a CIE 5 módszert, és ebben a szóban forgó előadásában pontról pontra azt is elmondja nektek, hogyan lépj kapcsolatba a földön kívüliekkel. De nézzük is meg akkor, hogy mi is ez a CE5, vagyis Close Encounters of the Fifth Kind, amit én magyarul csak CIE 5-nek fogok hívni az egyszerűség kedvéért. Nos, a történet nem egy lezuhant ufóval vagy éjjeli erdei kalanddal kezdődött, hanem egy halálközeli élménnyel. 1973 tavaszán ugyanis a mindössze 17 éves Greer súlyosan megbetegedett, és egy ponton kilépett a testéből. A klasszikus fényt látok az alagút végén helyett, viszont valami sokkal különösebb dolgot tapasztalt, és úgy érezte, hogy egyfajta isteni, nem emberi tudatokkal került kapcsolatba, akik döntés elé állították, menjen velük, vagy térjen vissza a földre. Greer a visszatérés mellett döntött, és ez nem csupán az életbe való visszatérést jelentette. Innentől teljesen megváltozott minden. Néhány hónappal később Észak-Karolina hegyeiben meditált, és újabb különös élményben volt része. Egy fémes korong, konkrétan egy UFO jelent meg az égen. Na, ez volt számára az a pillanat, amikor tudatosan elkezdődött nála a kapcsolatfelvétel. Ez nem egy ilyen gyors pelóidegenek volt, hanem Greer mély meditációba merült, és amikor végzett, egy különös lény állt előtte. És nem valami horrorfilmes űrszörny, hanem egy békés, mandulaszemű entitás, aki megérintette a vállát, majd hirtelen eltűnt. De nem csak a lény, Greer is. Órák teltek el, amiről semmi emléke nem volt. És ez a találkozás lett az alapja annak, amit később CE5 protokollnak neveztek el. Ez egyfajta tudatos, békés kommunikációs módszer földön kívüli civilizációkkal. Lényegében az emberek egy meditatív, fókuszált tudatállapotban szívből jövő szándékkal próbálnak kapcsolatot létesíteni más világok lényeivel. A hangsúly a pozitív gondolatokon, a csoportos fókuszon és a szándék tisztaságán van, szóval nem kell antennákat építeni a kapcsolatfelvételhez, ahogy azt egyébként sokan tényleg meg is tették, hanem elég csak megnyitni az elmét. Greer azóta is ezt az utat járja, és mára már világszerte ismert emberré vált az UFO kutatás világában. Dokumentumfilmek, könyvek, interjúk sorozata készült vele, de mégis amit a legtöbben kérdeznek tőle, az szinte mindig ugyanaz, hogy milyenek ezek a lények. Greer válasza stílusosan is mindig ugyanaz. Azt mondja, hogy sokfélék. Nem lehet egyetlen típust megnevezni.
Volt köztük alig 1 méter magas, kopasz, vékony testalkatú lény, de akadt olyan is, aki több mint 2 méter magas, ragyogó testű, vagy éppen egy imádkozó sáskára emlékeztetett. Ez utóbbi csoport állítólag a galaxis gyógyítói közé tartozik, és elképesztő szellemi tudással és együttérzéssel bírnak. Bár a sci-fi filmek hajlamosak az idegeneket gonosz hódítóként ábrázolni, ahogyan ezeket a sáskalényeket is, Greer szerint ezek a civilizációk egyáltalán nem ilyenek. Ők figyelnek és csak akkor lépnek kapcsolatba, ha meghívják őket, méghozzá tiszta szívvel és békés szándékkal. De az is érdekes, hogy ezek a kapcsolatok nem úgy zajlanak, mint egy beszélgetés két ember között. Nem lineárisak, nem feltétlenül szavakkal történnek. A tudat és az érzékelés dimenzióiban zajlanak, ahol az idő, a tér és az anyag fogalma is máshogy működik. Egyes élmények során például Greer úgy érezte, mintha egy áttetsző buborékban lebegne, és a hajó, ahol éppen tartózkodott, nem falakkal és gépekkel volt teli, hanem egyfajta tudati térként működött. Azóta emberek ezrei próbálják ki a CIA-5 módszert, és több száz dokumentált eset gyűlt össze. Greer célja nem az, hogy kapcsolatot létesítsünk ezekkel a lényekkel, hanem hogy megértsük, hogy az univerzumban nem vagyunk egyedül, és talán ideje lenne tanulni azoktól, akik már régóta figyelnek minket. Ugyanakkor egy másik célja is van, mégpedig elérni, hogy a kormányok és katonai szervezetek végre elismerjék, amit már oly sokan sejtünk, hogy valóban létezik egy jól őrzött, titkosított információhalmaz, amelyből kiderül, hogy már régóta zajlik valamiféle interakció a földön kívüliek, és hát persze az emberek bizonyos körei között, csak hát erről nem mi dönthetünk, hanem néhány zárt ajtók mögött ülő vezető. Greer tehát nem kevesebbet akar, mint egy világméretű tudatváltást, amit egyébként pont azok gátolnak, akik a titkok birtokában vannak. Szerinte az emberiség fejlődése ott akad el, hogy a félelem és a hataloméhség megbénítja a kollektív tudatot. Ha viszont felismerjük, hogy van egy másik út, méghozzá a békés együttműködésé, akkor esélyünk van nem csak túlélni, hanem valóban fejlődni is. Tehát Greer küldetése már rögtön az első élménye után az volt, hogy megismertesse ezeket a lényeket az emberi tudatosság egyedi állapotaival. Különösen a kozmikus tudatélményével, amit ő már akkoriban is megtapasztalt. Ez a tudatállapot olyan mély szintű tisztaságot jelentett, amelyet sokan csak halálközeli élmény során tapasztalnak. A cél az volt, hogy ezeket az élményeket egyfajta kommunikációs eszközzé alakítsák a jövő számára, és nem csak a Földön belül, hanem a csillagközi kapcsolatokban is. És most nem hol valami misztikus eszmefuttatásról volt szó, hanem konkrétan alkalmazható módszerekről, mert az univerzum alapvetően nem különíti el a tudatot és az anyagot. A fejlett idegen technológiák nem csak a gépekre vagy energiaforrásokra épülnek, hanem szervesen kapcsolódnak a tudathoz. Az irányított gondolat nem csak információ, hanem egyfajta útvonal, egy pozíció, egy meghívás és kommunikációs csatorna is egyben. A kulcs pedig az, hogy ez szándékosan formált és fenntartott mentális minta, amely pontosan úgy működik, mint egy rádiófrekvencia, csak sokkal fejlettebb szinten. Egy civilizációk számára a gondolat, ha megfelelően fókuszált, olyan, mint egy világító torony az éterben. A rendszerük úgy van kialakítva, hogy érzékelje és azonosítsa ezeket az impulzusokat, majd kapcsolatot létesítsen. Ez a technológia évmilliókkal lehet fejlettebb a miénknél, és az operációs rendszerük alapja nem algoritmus vagy bináris kód, hanem etika és univerzalitás. Mert számukra nincs olyan, hogy faj, nem, szín vagy bármilyen földi kategóriák. A tudat, amit Greer univerzális mezőnek hív, az nem férfi vagy nő, nem fekete vagy fehér, és nem emberi vagy idegen. Egyszerűen csak van. És ebben mindannyian benne vagyunk. Egyetlen közös létezés. Érted? Szóval amikor Greer ezt a megértést elérte, akkor egyre inkább a meditáció felé fordult. Nem csak a technikai protokollokat akarta tökéletesíteni, hanem magát a tudatot is mélyebben meg akarta ismerni. Na ekkor döntött el, hogy hivatalosan is meditációs tanár lesz. Beiratkozott a Maharishi Nemzetközi Egyetemre, ahol mélyebb betekintést nyert a tudatkutatásba, és egyre tudatosabban kezdte használni azokat a módszereket, amelyek révén kapcsolatba lehet lépni más civilizációkkal.
Az utolsó szakaszban a tanári képzés befejezéseként Franciaországba, Izola városába utazott a tengeri Alpok egyik csodás szegletébe. Ott történt meg az első CIA-5 kapcsolatfelvétel, amelyet többen is tanúként éltek át. Azon a napon, 1975 nyarán Greer úgy döntött, kipróbálja az addig tanult technikákat. Mély meditációba merült, kiterjesztette a tudatát, és egyértelműen meghívta a civilizációkat. Itt vagyok. A nevem Steve. Nem volt semmi hivatalos vagy formális ebben, csak egy emberi gesztus, teljesen őszinte nyitottsággal. A gondolataival beazonosította a helyszínt, és megjelent egy ezüstös, fémes tetraéder alakú szerkezet az alpesi égbolt közepén egyfajta válaszként. Nem volt hang, nem volt robbanás, csak egy nyugodt, méltóságteljes jelenlét, amit többen is láttak. Ez volt az első olyan találkozás, ahol nem ők jöttek hozzánk, hanem mi hívtuk őket, és válaszoltak is. Innentől kezdve pedig minden megváltozott. Ez az élmény új szintre emelte az ember és más intelligens lények kapcsolatának lehetőségét. Már nem volt szükség kormányokra, hivatalos szervekre, vagy éppen bármilyen hatóságra. Egyszerűen csak a tudatra, a szándékra és egy kis csendre. És bár akkor még senki sem használta a CIA-5 elnevezést, aznap délután ez a fogalom megszületett. Az emberek elkezdték megérteni, hogy a kapcsolat nem kívül kezdődik, hanem belül. 2 évvel később Észak-Karolinában Greer ismét megkísérelt egy kapcsolatfelvételt. Egy mély meditáció során meghívta az idegeneket, éppen ott, ahol volt, arra a tartózkodási helyére. Ebben az állapotban vizualizálta a gyerekkorát Charlotte városában, majd a tudatával úgymond oda vezette a lényeket a Blue Ridge hegységbe, ahol éppen lakott. Ezután lefeküdt aludni, és éjszaka egy kékesfényű jármű jelent meg az ablakuk előtt, amelyből energiasugár érkezett a szobába. Az idegen jelenlétét mind ő, mind a szobatársa érzékelte, bár a lény nem öltött teljes fizikai formát. A hajó ezután a ház elé mozdult, majd látványos ívben elrepült a közeli hegy fölött. Másnap az esetről a helyi újságok is beszámoltak, miután a járművet Charlotte felett is észlelték, ahol egy rendőrségi helikopter is megpróbálta követni azt. Amikor az Eastern Airlines pilótái a Charlotte Douglas nemzetközi repülőtér körzetében valami különösre lettek figyelmesek, az esemény nem csupán egy szokásos radarjelenségként maradt fent a légiközlekedési feljegyzésekben. Egy rejtélyes objektum tűnt fel a radarképernyőn, amely se nem hasonlított hagyományos repülőgépre, se nem követte az ismert légiközlekedési mintákat. Bár a pilóták sem tudták pontosan meghatározni, mivel van dolguk, annyit biztosan állíthattak, hogy valami nem emberi technológia mozgott a légkörben. Az ilyen találkozások ma már egyre gyakoribbak, és sokkal többről szólnak, mint puszta észlelésekről. Valójában egyfajta kommunikációs csatornák kezdenek megnyílni a két intelligencia forma között. Dr. Stephen Greer szerint ezek a lények, akik nem csupán idegenek, hanem fejlett kozmikus civilizációk képviselői, konkrétan reagálnak a tiszta gondolati utasításokra. Ha valaki pontos mentális instrukciókat küld, például, hogy menj oda, vagy menj ide, akkor ezek a lények szó szerint végrehajtják. Mint ha az emberi tudat egyfajta kommunikációs vezérlésként szolgálna számukra. És ez pedig nem sci-fi, hanem egy újfajta kapcsolat kezdete, ahol a gondolat a kulcs és a tisztaság a belépő. Az ilyen kapcsolatfelvételhez azonban nem elég a kíváncsiság vagy az UFO-k iránti rajongás. Az idegen civilizációk számára sokkal fontosabb a szándék tisztasága és a félelemmentesség. Ez nagyon fontos. Akik előítéleteket hordoznak, vagy már eleve torszképpen rendelkeznek ezekről a lényekről, főként a hollywoodi vagy álhírekből táplálkozva, azokkal egyszerűen nem lépnek kapcsolatba. Ez nem büntetés, hanem leginkább egy ilyen védelmi mechanizmusnak mondanám. Csak azok képesek kommunikálni velük, akik készek átlépni saját belső korlátaikon, nyitottak és békések, ez pedig egyfajta kozmikus érettségnek a jele. A kapcsolatfelvétel tehát nem egy kiváltság, nem is misztikus ajándék, hanem egy egyszerű és tanulható folyamat. Greer egyértelműen állítja, bárki képes rá. Nem számít az életkor, a háttér vagy a tapasztalat. A lényeg az, hogy legyen egy őszinte belső törekvés a kapcsolódásra, és egy felsőbb cél, ami túlmutat az egyéni kíváncsiságon.
Ha a motivációt az, hogy segíts hidat építeni az emberiség és a kozmikus civilizációk között, akkor ez már elég lehet ahhoz, hogy válasz is érkezzen. Ez a válasz pedig nem mindig fizikai formában érkezik. Sok esetben előfordult már, hogy semmilyen látható objektum nem jelent meg, mégis a résztvevők kommunikációt tapasztaltak. Például elektronikán keresztül, amely váratlanul reagált, vagy ismeretlen nyelven kezdett jelezni. Ez a transzdimensionális kapcsolat egyik formája. Ilyenkor a kommunikáció nem háromdimenziós érzékszerveinken keresztül történik, hanem a tudat és az energia szintjén, amit csak azok tudnak érzékelni, akik valóban rezonálnak erre. Nem véletlen tehát, hogy az ősi kultúrák, legyen szó mondjuk a sámánokról, már évezredekkel ezelőtt is gyakorolták az ilyen kapcsolatteremtést. Ők csoportokként hozták létre azt az állapotot, amely megnyitotta az utat az idegen intelligenciák felé. És ez nem egy új találmány, csupán most újra megértjük ennek a jelentőségét. Greer mindössze rendszerezte ezt a tudást, és olyan univerzális protokollokat állított fel, amelyeket bárki képes követni. A kulcs tehát nem más, mint a saját tudatunk állapota. Ha képesek vagyunk elérni a tiszta, határtalan és békés tudatállapotot, akkor beléphetünk ebbe a kapcsolati mezőbe. Nincs két egyforma ember a kozmoszban, és épp ez a sokféleség az, ami különlegessé és értékessé tesz bennünket. A CE5 protokollokat ennek megfelelően mindenki a saját világképéhez, hagyományaihoz és természetesen a belső útjához tudja igazítani. A legfontosabb azonban, hogy higgyünk magunkban, mert ha valaki nem hiszi el, hogy képes rá, akkor valóban nem is fog működni. De ha egyszer az ember megerősíti önmagát, és valóban hisz abban, hogy ez lehetséges, akkor meg fog történni. Ez a fajta önmegerősítés a tudatos teremtés alapja, és ezzel nem csak földi, hanem kozmikus szinten is belépünk a kommunikáció korszakába. A kapcsolat tehát itt van, nem valahol a jövőben, hanem most. És nem csak a kiválasztottaké, hanem tulajdonképpen mindenki, aki tiszta szívvel, félelem nélkül és nyitottsággal közelít hozzá. A protokoll adott, az eszköz a tudat, a szándék pedig a kulcs. A kérdés már csak az, hogy te készen állsz-e megnyitni ezt az ajtót. Írd meg kommentben Steven Greer történetével, vagy az egész CE5-tel kapcsolatosan a meglátásodat, főleg ha saját tapasztalatod is van a témában. Bővebb információt a technikáról pedig a www.piramisakademia.hu oldalon találsz egy csomó más érdekesség mellett. Ha kérdésed lenne, azt változatlanul megteheted továbbra is a kozmikuskronikák@gmail.com e-mail címen, de most már az info@piramisakademia.hu címre is elküldheted. Kellemes böngészést kívánok a Piramis Akadémia tartalmaihoz. Pár nap múlva érkezem egy újabb érdekességgel, addig is vigyázzatok magatokra, puszi nektek és rock and roll!